Néha úgy érzem, csak sodródunk. Nem irányítunk. Egy-egy pillanatra, amikor elhisszük, hogy mi alakítjuk az életünket. Azt hisszük, sebezhetetlenek vagyunk. Aztán falakba ütközünk. Hirtelen sötétben tapogatózunk, és csak küzdünk. Egyre csak küzdünk. Félünk, mert azt hisszük, magunk vagyunk, de nem vagyunk egyedül. Sőt, sokan vagyunk. Ismeretlen problémákra folyton megoldásokat keresünk. Ezért újra és újra próbálkozunk. A fiatalok problémái sokrétűek és komplexek, de leginkább a mentális egészség, a jövőkép bizonytalansága és a társadalmi nyomás terén tapasztalható nehézségek emelkednek ki. A depresszió, szorongás és stressz egyre gyakoribbá válnak, ami a fokozott elvárások, a digitális világ, zárójelben én, és a társadalmi elszigetelődés következménye lehet. Megy a live. Csak 21 000 néző. Tegnap kétszer ennyi volt. Ki kéne neki találni volna. Ő hol van? Nem tudom, nem írt vissza. Mit is mondhatok? Hány néző? Ez azért egy kicsit durva. Bár értem, hogy néha nem látjuk a felszín alatt meghúzódó problémákat és a bajok látszólag minden előjel nélkül történnek. Vagy mindez a nézettség miatt alakult így. Nem tudom, de az biztos, hogy ennek nem szabadott volna megtörténnie. Megy a live. Csak 21 000 néző. Tegnap kétszer ennyi volt. Ki kéne neki találni volna. És utána hova lehetne fokozni még ezt az egészet? Oké, visz. Minden könyvet olvasok, aztán jöhet egy kis digitális detox. Talán, hogyha nem próbálnál meg ismerkedni, lenne is valaki. Mit pofázol?
Mondom, talán, hogy a neten próbálnál megismerkedni, lenne is valaki. Azt ki is kéne nézni valahogy. Ajjaj! Micsoda drámai fordulat! Most akkor ki az áldozat? Sziasztok! Annyira hiányoztatok, de így mindannyian. Te is, te is, és te is. El nem tudom mondani, hogy mennyire. Hoztam egy kis meglepít. Veled meg mi van? Hát nem látod? Be van állva, mint a gerej. Remélem nem sokára mi is beleszünk. Látod, barátom, ez már csak rajtatok múlik. Hát, köszönöm. Szerintem ez egy szar ötlet. Nem áll. Most ő csak viccelsz. Tudod, hogy mások mit meg nem adnának egy ilyen ajándékért? Ja. Kb. Egy vagyon, amit idehozott. Jó, hát. Akkor sem. Nem te mondod mindig, hogy szorongás az élet. Tessék, itt van egy kis oldódás. Most miért, hogyha legalább egy pillanatot élvezni szeretnénk? Miért mindig te baszod el a bulit? Most mit vesztesz azzal, hogyha kipróbálod, most felszívod, nem tetszik, akkor nem csinálod többet? Ennyi, nagy ügy. De tényleg, honnan tudod, hogy tetszik, hogy ki sem próbálod? Légy nem. Losing control, I gotta know who's in control of me. Losing control, I'm gonna explode. Can you bring it back to me? Bring it back to me. Bring it back to me. Bring it back to me. It's making me feel so weak. Feeling like a puppet controlled by some strings. It's killing me 'cause I just can't say what I mean. And everywhere I go is the wrong place to be. I think I should go home, but I don't know where it is. Bring it back to me. Bring it back to me. Bring it back to me. It's making me feel so weak. It's making me feel so weak. Bring it back. Úgy sajnálom a mai fiatalokat. Annyi problémájuk van. Milyen szerencse, hogy a nagyszüleiknek csak 2 világháborút kellett túlélniük. Haha.
háromszor és pont előtt. Igen, vigyünk zakos leves meg. Igen, ez ilyen kék, vagy háromkör. Ja, csak olyan. Már vörös. Vörös, akkor néz ki. Mert mint egy jobb pikának az Markra meg. De látja, hogy nem haladt feltállom, de látja. Jó? A pikának újját lettél. De amúgy elhagyni a hátul, hogy de lehetnél amúgy akkor így egy képet kinézte meg a makot. Ennyi még van a mentő, vagy megütelne. Tudjuk, hogy elszállunk. Ebben az nem. Komolyan féltél még! Sokszor nem látunk a problémák mélyére, de elég, ha felismerjük magunkon vagy másokon, ha baj van. Kérem, ha ön vagy a környezetében valaki problémával küzd, ne féljen segítséget kérni családtagjaitól, barátaitól vagy szakembertől. Mindig, mindenre van megoldás. Azt hiszem, nem értelek benneteket. Mit szóltok ehhez? Nincs ember, nincs probléma. De igen. Van ember, és van probléma. Hiszen az életünk nem arról szól, hogy megszűnnek a problémáink, hanem arról, hogy képesek vagyunk őket megoldani. Nem vagyunk velük egyedül. Akkor sem, ha néha ilyenek, vagy olyanok vagyunk. Egyszerűen utat keresünk. Talán még akkor is, amikor úgy érezzük, hogy csak úgy sodródunk.